No, ha minden igaz, minden működik. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 19. részénél Sokotóval, ahol a hadiparral foglalkozunk jelenleg, és azon gondolkodunk, hogy a szocializmusba, hogy a manóba tudnánk esetleg átmenni. Szóval nagyjából ezek a teendők várnak ránk körülbelül ebben a részben. Na lássuk, hogyha én ezt bevezetem, akkor ugye a Command Economy-t feloldaná, de én az egypártrendszert szeretném, az lenne igazából a legjobb itt a játékban 1893-ba, szóval nem lenne rossz, csak azt mondja, hogy nem támogatja senki. Szerbusz Jani, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Szóval ezen agyarászok, hogy hogy lehetne, mint lehetne ezt az egészet megcsinálni. Az előző rész végén ugye a gyermekiskoláztatást azt végre valahára bevezettük, a multikultúrára meg az pékfüléért se tudunk átállni, pedig amúgy nem lenne rossz dolog. Viszont ha már itt tartunk, technológiában hol tartunk? Ja, még a szocializmus az még ki sincs kutatva, hát nem hiába nem engedi, vagy nem engedi meg a dolgokat, szóval igen, ez is hiányzik, így a játékból. Szerbusz Máté, üdv újra itt. Szerbusz Liló, Major 16, köszöntelek téged is itt a Maja Games csatornán. Szóval igen, tehát, hogy itt vannak problémák, és ugye még a szocializmus sincs meg, tehát nem hiába nincs semmi, és itt az egypártrendszer. Itt az egypártrendszer. De oda el kéne jutni. Na jó, mindegy, a Rubbert azt már mindenféleképpen kikutatjuk, azt tuti. Aztán majd haladgatunk tovább. Jó, hadiparban hogy állunk? A lőszerünk az rettentő rosszul áll, szóval lőszergyártásra rá fogunk kattanni. 1, 2, 3-at. Légy oly kedves nekem, így hirtelennyébe összepattintani. Jó, játék közben visszatért, hogy pluszba lennénk, hogyha. És akkor 3 lőszergyárat szépen elkezdünk felhúzni. Jó, amúgy alapesetben mik a hiánycikkjeink? Papír, vas, acél is, és motor is. Hát nem hangzik túl jól, megmondom őszintén. Szóval az úgy nem oké. Na, végre látszik a napi rangsorom is, hála az égnek. Aki gép előtt van és rákattan az L betűre, mint a like-ra, azt nagyon szépen megköszönöm, hogyha tetszik, amit lát. No, oké. Jó. Több háború is kialakulóban van. Tuscana követeli Szardénia Piemontot, hogy adja át, és mellette Brazília beszállt. De rondán néz ki, ez itt még mindig ez a Balkán rész. Ez itt tényleg csúnya. Hűhű. Van itt buli rendesen, ahogy látom. Na, elindul végre fölfele az írás tudás? Azt úgy tudnám értékelni. Közben valamilyen... egy promók nem mennek, azt tudom. Azzal tisztában vagyok. Viszont... manufaktúra... gyárak. Itt van, bányák. Jó, bányák. Beninbe ezt megtoldjuk, az biztos. Egy kis plusz 20% az mindig jól jön. Szerbusz. Nem bok rasszista. Szerbusz, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Ebben hogy működik a multiplayer? A multiplayer az úgy működik, hogy itt van egy úgymond open multi rész. Be kell lépni a Paradoxnak a Paradox felületére, és ott látni fogod a szervereket igazából, és akik megosztották bármi nemű játszásukat, vagy hostolnak, és akkor igazából ott lehet úgy csatlakozni lényegében.
Remélem jól megválaszoltam. És hát visszatérve, hát valamelyik nemzetet kell irányítani, nem tudom, ismered a játékot? Ismered a Paradox gyártású játékokat? Na, akkor jó. Na, örülök neki. Örülök neki, akkor ezek szerint te is szereted ezeket a fajta stratégiai játékokat. Ha érdekes lehet, van YouTube-on már egy 51 részes magyar végigjátszásom is, még az előző verzióval, az 1.12.4-jel. Ha gondolod, majd csekkold azt is, ott is rengeteg mindent, ha úgy van éppen aktuálisan elmagyarázok. Itt is próbálok minden kérdésre válaszolni. Amúgy meg ha tetszik, amit látsz, kérek dobd pár lájkot, kövess be, iratkozz fel a YouTube csatornámra. Nagyon szépen megköszönöm. Így kezdő tartalomgyártóként. Maga ez a sorozat is visszatekinthető majd a YouTube-on, most jelenleg azt hiszem a 14. rész van fönn a Sokotói kampányból. Na, pénzem mennyi van? Nem túl sok. Szerbusz Edem, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Na. Costa Ricán kommunista lázadás van. Wow. Wow. De miért csökken még mindig az írástudás? Törvények. Valamit kezdenünk kell ezzel. Ez nem állapot. Vallás egyáltalán nem működik. Senki nem támogatja, az értelmiség támogatná, de nem elég erős hozzá. Jó. Kik vannak még? Tessék, protekcionizmus újra. Izolációt biztos, hogy nem. De egy protekcionista törvényt azt azért fogadtassunk már el akkor, mert miért ne? Hello, sziasztok újonnan érkezők! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Lehet amúgy, hogy gyorsabban növekszik a lakosság szám, mint ahogy tanítani tudnád a level 1-jel. Ügyes oktatással. Amúgy az is előfordulhat, de ugye pont azért vettem lejjebb, mert gondoltam majd átalakítom újra. Tehát a kutya se támogatja, mert ugye az értelmiség kéne hozzá, de hát ugye rommá van verve az értelmiségünk még mindig. Hol vagytok? Itt vagytok. 0,4. Na, minthogyha most már kezdenének magukhoz térni szépen lassan. Az, vagy muszáj vagyok megvárni. Hát ugye még izét rakhatnék ki dekrétumokat. Dikrízeket, ilyen ugye állami támogatásokat, ilyen kis törvényeket. És akkor promotálhatnám itt a dolgot, az edukációt, és ugye az átképzését az embereknek, de azzal elvileg már nincsen problémám. Csak így meg ugye a technológiai kepem szépen lassan ketyeg lefele. Tehát, hogy ugye ez meg nem annyira jó dolog. Na, megvan a rubber technológiája. Ez egy nagyon jó dolog. Na, lássuk, mi fog jönni. Haladjál játék, haladjál. A Steam Donkey fog elkezdeni terjedni. Hát, ezzel nem vagyok igazán beljebb, megmondom őszintén. Áram, acél szerkezetű, hogy hívjákok? Tankerek, mondjátok már. Vasúti kocsik. Meg majd ugye az olajhoz is. Az olajtankerek. Jó, akkor mi terjed? Ez terjed? Ez 15 hónap. Vagy ez jön? Nem, az acélszerkezetes dolgok jönnek, de arra meg egyáltalán nem állok készen. Szóval, hello, sziasztok, újonnan jövök. Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. De arra meg egyáltalán nem állok készen. Katonai technológiából még mindig a torpedók jönnek, az 5-8 hónap. Hát... Acélszer... Mindegy, legyen meg ez. Akkor is elvileg egy kicsit jobban tudok majd
építkezni. Pénzem még éppen van. Na, visszatérve mi a hiány? Papírból nagy a hiányom. Hol vannak a papírgyárjaim nekem? Mert akkor azt is megtoldom. És jó, itt 10 van. Itt 5. Aha. Itt a lőszergyárak szépen alakulnak. Úgy, vegyétek fel az embereket. Jó, jó, az elérhető, tök jó. Jó, akkor Easthalandban van 10. Akkor azt mondom, hogy a manufaktúrákat megtámogatom itt. Ja, így már megvan. Az nem jó. Az nem jó, akkor viszont itt megtámogatom még a manufaktúrákat, az nem egy butaság. Úgy. Az is egy kicsit rendbe vágja majd. És ez is manufaktúráknak számít. Gyerünk lőszergyár, gyerünk. Épüljetek. Bárkinek tetszik az adás, ha továbbosztjátok, lássa más is, aki esetleg kedveli ezt a játékot. Nagyon szépen megköszönöm, ha dobtok egy pár lájkot, azt is megköszönöm. És akinek tetszik, kövessen be, iratkozzon föl a YouTube csatornámra is. Ott van a magyar végigjátszás is, ha érdekes lehet nektek. Nagyon szépen köszönöm. No, beszélgetünk itt ugye a protekcionizmusnak a bevezetéséről, az mégiscsak jobb, mint a merkantilizmus. Mindegy, legyen ez, 5%-ot így is úgy is kapok. Na, még 3 darab lőszergyár kész lesz, hála az égnek. Jó, befektetők bevásároltak, nagyon jó. Nem tudom, én a magam részéről csípem a privatizációt, szóval nekem nincs különösebb problémám vele. Na, pörögjön föl a lőszer, pörögjön. Gyerünk, vegytek fel ember. Jó, acéliparra is, vagy kereskedelem. Na, nézzük csak meg a kereskedelmet, hogy járunk kereskedelembe. Jó. Vennénk ide is. Akkor rakjuk ide is. Jó, kezdjünk egy kicsit a kereskedelemmel is foglalkozni, mert miért ne? Hoppá. Oda nem rakunk. Ezt benéztem. Visszatérve. Oda nem rakunk, mert nincs ember. Oda mehet. Jó, egyelőre ennyi elég. Őket húzdátok föl gyorsan. Az nekünk teljesen jó lesz. Na, szövegezés fázisában már átment a törvény, és megint akkor indítottam el, mikor 1895. Jó. Jó van, nagy gond nincs. A bürokrácián miért esett be ennyire? Na, ez viszont nem tetszik, hogy ez beesett ennyire. Na jó, kezdjük el a nagy lakosú helyeken. Úgy elkezdem az oktatást újra promotálni. Nagyon nem tetszik, hogy ez van. Kezdjen el növekedni. Végre valahára. Jó. Oké, kereskedők. Kész vannak. Jó. Akkor. Miből volt nekünk hiányunk? Kicsit a hiányokkal is foglalkoznunk kell mindenféleképpen. Papír. Jó, hát akkor húzunk föl papírt. Így. Itt van 10. Akkor 1, 2, 3-at. Legalább. Legalább 3-at. Szerbusz ajkai ajándékból, a Tesco-ból. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Na, közben egy event. A törvényhez. Fix 10%. Haladjunk vele, aztán vezessük be a törvényt.
Jó, 3 papírgyárunk az halad. Na, remélem hallani. Igen, elvileg igen. No. Közben mi újság Európába? Na, egy kisebb német forrong, de nem, württembergiek. A württembergiek elkezdtek forrongani, hogy kommunizmus legyen. Bizony, beindult most már itt a játékban. Elég rendesen. Szerbusz Orosz András, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Bárkinek érdekes, pár lájkot, ha dobtok, azt nagyon szépen megköszönöm. Ha az élőadást továbbítjátok, megosztjátok, azt még inkább nagyon szépen köszönöm. Amúgy meg YouTube-on fönn van egy 51 részes magyar végigjátszásom is, ha érdekes lehet, csekkoljátok azt is. Ha meg tényleg tetszik, kövessetek be, iratkozzatok föl a YouTube csatornámra. Nagyon köszönöm, hogyha tetszik, amit láttok. Vagy csak szeretitek ezt a műfajt. Jó, bürokráciám nagyon lecsökkent, és ez szerintem azért van, mert a papír hiányom az elkezdett kilőni. Na, közben szavazás fázisába. És a Shanghai kultúra az nemzeti ébredésnek örvend. Szóval ilyen dolgok vannak. Na lássuk. Akkor. Következő event, ez a hajókhoz kapcsolódik elvileg. De én amondó vagyok, hogy a Trade Unió legyen kedves egy kicsit erősödni. Mert azt tudnám értékelni. Na, mit akarnak tőlünk a britek? Na, erre kíváncsi vagyok. Befektetési jogot trade privilégiummal. Hát figyelj, beszéljük mi ezt, tehát egy kicsit jobban. Mi lenne, hogyha egy power block jönne, és mondjuk lenne egy defenzív paktum? Na, hölgyek, urak! Hölgyek, urak, aki itt van velem. Szerintetek mi lenne, hogyha megpróbálnánk fölpörgetni a like számot egy 1000-esig, és hogyha megvan az 1000-es like szám, akkor én megkötöm ezt a defenzív paktumot a britekkel, és eldönthetitek, hogy 5 vagy 25 évre csináljam. Mit szóltok ehhez a kis alkuhoz? Sajnos megmutatni a like számot nem tudom, nincs meg nekem ez a Tickfinity vagy minek hívott, nem tudom micsoda. Szóval azt majd annak még majd utána járok. Ashanti lázadás. Hát Ashanti itt van. Akkor mi lázad itt? Aha. Nem, itt van lázadás. Na jó, hát mindegy. Hello, sziasztok újonnan érkezők! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Hello, sziasztok! Victoria 3 játékkal játszunk. Na, közben nagyon jó, elkezdtünk pénzt termelni. Nagyon jó. És bürokráciám az meg esik lefele, mint az állat, és azért esik lefele, mint az állat, mert most már kevés jó. Oké, most már értem a probléma lényegét, be nem szedünk be elég adót. Ajjajjajjajjaj, a fránya mindenit. És akkor papírgyártásba is, még ide 2 légy szíves. És akkor hagyd szóljon. Szerbusz András, köszöntelek itt a Maja Games csatornán, és köztesen 1894. május 10-én meghoztad nekem a szerencsét. Bevezetjük a protekcionizmust itt Sokotóban. Végre valahára, hogy legalább ez a törvény átment, hogyha már minden mással szenvedek. Na, akkor
Közben nézem a csetet is, hát ha van kérdés, sóhaj, csak nyugodtan. Tehát bárkinek van kérdése, az szóljon, figyelek, és próbálok válaszolni. Na, női jogok. Az még sajnos nem tudunk vele mit kezdeni. Hát ez egy hatalmas visszalépés lenne, biztos, hogy nem. Nemzeti milícia, hát azt így nem szeretném feltétlen. Jó, oké. Na, és a németek el vannak egy darabig, most ővelük nem tudok nagyon számolni. Mellékesen minden privatizációra van állítva, és lehet, hogy az aranybányákkal is akkor végre el kéne kezdeni foglalkozni. Most a bürokráciát azt nagyjából helyre rántom. Nagyjából, és akkor Transvaalba, akkor kezdjük el most már az aranybányákat is építeni. Ugye 2-t. Úgy. 17 hét, az nekem teljes mértékben megfelel. Kezdjük el most már kihasználni, hogyha már elfoglaltuk. Végre valahára. Nagyon jó. Puppet lesz belőled, nagyon szépen köszönöm. Jó, belőled is az van. Ez már itt engem már amúgy zavar. Hogy őszinte legyek itt Bornu. Nem akarja elfogadni amúgy. Amerika még engem is támogatna. Tök érdekes dolog. De lehet, hogy én... Born... Nem. Igazából Born még egyelőre jó helyen van. Nem fog manektálni még. Jó, pénzem még éppen akad. Hála az égnek. Hello, sziasztok újonnan érkezők. Na, Auderhallandban is megvan az új olaj. És nekmak pukpuruk tartományt claimelik a britek. Örvendek. Itt kéne létrehoznom egy kis államot, aki tudna gyarmatosítani. Tudnám értékelni. Ásai, veled mi újság? Mész lefele. Nagyon helyes. Nagyon helyes. Hello, sziasztok újonnan érkezők. Köszöntelek titeket itt a Maya Games csatornán. Pénzem mennyi van még? Nem túl sok. Na, mi újság van itt a német birodalomban? Na, és az acélvázas szerkezet is közbe meglett. Hát a német birodalom az intézi itt a württembergi szocialista lázadást. Jó, akkor viszont leállítom. Na, lássuk, mi fog elkezdeni bejönni az országba. A feminizmus. Wow! Egyből a feminizmus jön. Igazából nem rossz, de tudtam volna értékelni, hogyha a szocializmus, szóval nem érdekel, elindulok a szocializmus irányába itt a játékba. Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maya Games csatornán. Bárkinek tetszik, dobtok pár lájkot, nagyon szépen megköszönöm. Egy 51 részes YouTube sorozatom már fönn van Magyarországgal, ha az is érdekes lehet, kérlek szépen csekkoljátok. Ha meg tetszik, láttok, akár kövessetek is be, nehogy lemaradjatok a későbbiek folyamán az új izgalmakról. Nagyon köszönöm. Na, jött egy új tanácsadó. Egy modernista földbirtokos emberke. És egy modernizáló. De miért nem tudom berakni? Hát ti vagytok csak benn. Téged nem lehet, mert nem vagy a... Igen, te nem vagy elfogadott emberke. Igen. Veled mi van? Te azért, mert nem vagy csak... Merő egyszerűséggel nem vagy bent a kormányzatba. De ti meg benn vagytok a kormányzatba. Miért nem? Miért nem lehet modernista? Cseréljük már le ezt a tradicionista embert, mert már idegbajt kapok tőle. Jó, bárkinek bármi kérdés, sóhaj, kérlek írjátok meg chaten, próbálok rá figyelni és válaszolni. Na, itt a királynő, itt az uralkodó. Királynővel mizu van. Leadhatná a trónt.
ő neki, aki egy moderét és roppantú nem szereti senki. Nem fogja a királynő leadni, mert ő legalább az értelmiségi csoportba tartozik. Ezzel még mindig nem tudok mit kezdeni, a vallással egyáltalán nem tudok mit kezdeni sajnos. És ez nagyon úgy néz ki, hogy úgy is maradt, tehát nagyon úgy néz ki, hogy kalifátus fogunk maradni jelen esetben, mert egyszerűen nem tudom, tehát a polgárháború után, ami nem is tudom, talán a 6. résznél volt, ott egy olyan akkora zakó volt, hogy nagyon durván megváltoztatta a játék menetét, mint amivel én kalkuláltam. Jó, folytassuk az építkezéseket akkor, és most már tényleg az aranybányákat is kezdjük el kihasználni, ha majd itt Dél-Afrikát is ugye elfoglaltuk lényegébe. Meg amúgy itt van egy aranytartalék még, egy aprócska aranybánya, amit lehet, hogy érdemes lenne majd még behúzni. Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Szervusz, Szandi, köszöntelek! No, lássuk csak! Hogy lehet, mint lehetne még ezt jól összehozni, hogy ez jó legyen. Gyarmatosítás az megy Sokotóval, hála az égnek. És közben itt megint Tuádban egy modernista lázadás van. Na! Ezt az emberkét amúgy nem ártana őt is berakni, ő egy liberális. A modernizátorok azok jobban tetszenek, de az, hogy őt nem tudom berakni, ez valami fenomenális. Mindegy, viszont ő nagyon kéne. Miért nem tudlak berakni? Mit mond? Az, hogy nincs semmi nemű politikai mozgalomba benne. Hát de miért nincs? Ott vagy. Liberálisokban. Azt mondja, hogy ne legyen benne egybe se, és akkor ugye azért. Előfordulhat, hogy ez így van. Előfordulhat, hogy ez így van. Na, mennyi pénzem maradt még? Hát akkor sajnos nem fogok tudni velük mit kezdeni. Politikai mozgalmak, hála az égnek, úgy nincs úgy különösebb probléma vele. Jó. Pont itt nagyon nagy a hőbörgés, és miért? Miért ilyen nagy a hőbörgés? Azért, mert éhezés van. Hát akkor az egy tök jogos hőbörgés. Szóval akkor én így besegítek nektek ide. Így né. Jó. És nálatok mi a helyzet? Itt is kezd az lenni, szóval akkor nálatok is mi lenne, hogyha segítenénk egy kicsit az életszínvonalon. Hello, sziasztok! Köszöntek titeket itt a Maja Games csatornán. Jó. Oké, egy újabb acél üzemünk épül befektetés útján, ami egy nagyon jó dolog. Erről jut eszembe. Manufaktúrák. Ja, nem lehet, mert itt a bányákat támogatom, tehát akkor azt nem lehet jelenleg, és még mindig lőszerhiányban vagyunk. Na most szivattok, ugye? Hogy lennénk lőszerhiányban? Komolyan. Tehát hihetetlen amúgy. Nem is értem. Mikor itt van, és azt mondja, hogy nem vesz föl embert. Miért nem veszel föl embert? Oké, olaj van, nagyon örülök neki. Van még egy csomó ember. Hihetetlen. És nem vesz föl embert, azt mondja. Jó, van még egy hétre elegendő pénzem. Hopp, és közben bevásároltak a befektetők, nagyon jó. Jó, király. Na, franciák és a britek között egy érdekes fejlemény. Kitör úgy néz ki egy háború. Jó, közben a németek azok lerendezték a dolgokat. És a franciák támadtak. Hoppá! Hogy állnak a franciák? 3,5 kell. Jó. Oké, szerintem eljött az idő arra, hogy akkor egy kicsikét megtépázzuk őket.
Na lássuk. Lássuk csak, hogy megvárjam, míg kitör a háború. Nem, megvárom, míg kitör náluk a háború, és akkor utána. Addig hát, ha Asszait is végre magam alá tudom gyűrni. Mint hűbéresemet. Nagyon jó. Jó, itt akkor az élelmezéssel nem lesz úgy különösebb probléma. Hála az égnek. Így van, kezdjetek el szépen banánt termelni. Ne legyen éhezés egy tartományomba sem. Mert azt nem szeretem. Jó. Jó. Amúgy alapesetben amúgy nem állunk rosszul. Tehát hála az égnek nincs úgy különösebb probléma. Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Na, gyűjtünk még egy kis lóvét. Az aranybányáim azok itt Transvanba elkezdtek-e dolgozni? Bizony. Nagyon jó. És akkor amondó vagyok, hogy az aranybányáimat azokat nem fogom privatizációra rakni, de hogy a legjobb technológiával menjen, azt mindenféleképpen. Jó, és akkor szépen neki is állunk akkor az aranybányáinkat kitermelni. Fuk. Még 3. Vaj, nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Köszi. Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Jó, ugye itt közben egy brit-francia háború kezdett el zajlani. És a britek nagyon sok mindent szeretnének. Nagyon-nagyon sok mindent. Okcitániát. Szólnátok, ha Okcitániát behúznánk. A német birodalom azt mondja, hogy nem. Miért nem? Nem értem. A németek utálják őket. Jó, nem baj. Haladunk tovább még az aranybányákkal, kihasználjuk, ha már van. Kezdjük el szépen építeni őket. Na, egy anti-imperialista dolgok. Jönnek a választások. Jó, jönnek a következő választások. És hogy állnak a választások így? 6,7. Nagyon jó. Nagyon jó. Jó, akkor az agrárpárt legyen kedves egy 20%-kal jobban menni. Mert annak nagyon örülnék, hogyha így lenne. És a következő... Biztos, hogy nem. Hát akkor az iparosok kapjanak 10 évre egy kis bónuszt. Jó. Ugye a kormányzat jelenleg 79-en áll, teljesen rendben vagyunk. Szóval azzal úgy gond nincsen. Jó, megvárom a választásokat, és utána akkor majd kiderül, hogy merre, hogyan tovább. Közben nézem vissza a chatet. Valószínűleg valaki kérdezett, ha jól látom, láttam egy jelölést. Csak éppen pörög a boost is, és így egy kicsit nehezebben tudom követni. Húha. Lehet, hogy lemaradtam a chatről. Nézem, de nem. Őszinte leszek, nem látom a chatet. Hogy lette volna kérdés. Ó, köszönöm a lájkokat. Nagyon köszönöm. Na. Jó, elindultunk egy olyan irányba, amit már szeretnénk. De én nem akarok fizetni senkinek, nem bizéljetek. Jó, 1970 pénzt még hajlandó vagyok. Jó, üsse kavics, annyi belefér.
Na, a torpedóhajók, vagy a ship type, igen, a torpedóhajók is megvannak. Na, milyen katonai technológia fog elindulni? Hát természetesen megint a hajózáshoz kapcsolódóan. Szervusz Richard újra. Szervusz Roland, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Nem vokrasztista, de na, szervusz, neked is újra. Pont a te hozzászólásodat kerestem esetleg, de nem találtam meg. Jó. Oké. Jó, leállítom egy kicsit az építkezést. Ugye a szocializmus kutatjuk erőteljesen, és a választások... Na nem. Hogy? Köszike. Szerbusz József Markovics, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Az a baj, hogy mindig csak az első 3 emberkét látom, akit így név szerint tudok köszönni, ne haragudjatok, ezért próbálok mindenkire is odafigyelni, miközben próbálom Sokotót nem a gazdasági csőd szélébe sodorni. De hála az égnek ebből a szempontból most éppen aktuálisan jól állunk. Na, mi újság van még itt? Most éppen fából van egy kisebb hiányunk, de ez hihetetlen, hogy lőszerből úgy van hiányunk, tehát hogy ez nonsens, tehát lőszerből úgy van hiányunk, hogy... Na jó. Kész, megtámogatom. Pörgessük fel a lőszergyártást, mert ez engem idegesít, hogy ez így nem megy. Jé, most már jó? Na tessék. Sőt, tudjátok? Nem. Benhagyom. Pörögjön föl nekem a lőszergyártás maxra. Na lássuk, csak konzervatívoknak nem szeretnék adni, őnek is szeretnék adni nagy erőt. Jó, egyelőre jó, úgy néz ki, a voksok 80%-át viszik, és itt vannak a szakszervezetek is végre valahára. Megjelentek, amit ugye szeretnénk végre elérni. Szóval tök jó. Na, nagyon jó. Aranybányák, nagyon remélem, hogy elindultak a termelés útján. Elbizony. Szóval nincs úgy különösebb gond, annyi gond van, hogy dobhatnánk nekik ide le. Ez nagyon sok idő. Miért van ekkora elégedetlenség itt? Mi a gond? Nekem ilyen sok időbe tart itt építkezni. Ez nem tetszik nekem. Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. És a szénbányászat azt mondja, hogy az itt egy nagyon menő dolog. Jó. Aztán úgy nincs gond. Jó, a bányáknak a létesítése az itt amúgy tök jó dolog. Na mindegy. Akkor viszont... Tudjátok mit? Maxoljuk ki. Hogy? Maxoljuk ki az aranybányákat. Haladjunk velük. Jó, egyelőre jók vagyunk, és megvannak a választások, az agrárpárt, a vidékiekkel és a szakszervezetekkel egybe fogva 92%-os legitimitás, annyi, hogy még az értelmiséget lehet, hogy érdemes lenne behozni. Mindjárt megnézzük. Na, Pezzánt mi viszont közben claimeljük. Így van, és egy radikális párt majd létrejött. Szevasz, Pezzán, te mint állam létrejöttél közbe. Hello, szia! Aha. És mi lenne, hogyha te úgy nem feltétlen léteznél? Hát azt úgy tudnám értékelni. Tripoli. Jó, hogy áll itt a háború? Ti még itt el lesztek egy jó darabig, az biztos. Na. Törvények. Szociális törvények így bejönnek, ugye azáltal, hogy
hogy ugye a szakszervezetek azok megjelentek a kormányzatba, és ez az adózás is megjelent végre valahára, és én lehet, hogy amúgy elkezdem az adózást, de előtte még természetesen ezt a kutya se támogatja, amit nem értek még mindig, hogy miért. Agrárizmusból lehet, hogy interventionbe érdemes lenne átmenni, bár viszont arisztokraták, farmerek és a vallásosok ugye nagyon sokat dobnak, amúgy a vallásosoknak lehet, hogy még ezért van ennyire erejük. Mennyi? Tara. Arisztokraták, a fők, shopkeeperök, kapitalisták. Aha. Shopkeeperök, kapitalisták. Akkor viszont jó, az agrárra átállunk. Úgy döntöttem. Na, és kivel tudnánk beszélgetni? A földbirtokosokkal. Tudnánk beszélgetni támogatásról. Hát beszélgessünk. Következő 7 évben? Én azt szeretném. Én ezt a törvényt szeretném. Én ezt szeretném, én ezt megadom. Na, és nem is ellenzik. Nagyon jó. Na, végre valahára valami fél jó hír. Hello, sziasztok újonnan érkezők. Köszöntelek titeket itt a Maya Games csatornán. Jó, mi lenne, hogyha még akkor az értelmiséget így hozzá csattintanánk? Hogy bejönne mindenki. És 70. Így 45. De akkor benn van mindenki is. Nem. Az értelmiséget még hozzá csattintom. Az úgy jó lesz. És már lehet is velük beszélgetni. És így van, koncesszió. Kapjatok egy kis erőt, értelmiség. Jó lesz az. Jó lesz az nekünk. Hello, szia! Köszöntelek itt a Maya Games csatornán. Jó, betakarítási év van. Pénzünk hála az égnek van. És az aranybányákat szépen építjük. A titka az Sokotóval, hogy eleinte nagyon jó kapcsolatot kell ápolni, mind a britekkel, mind a franciákkal. Ugye ők kezdnek el itt terjeszkedni, ugye itt a nyugat-afrikai területen, meg úgy nagyjából Afrikában mindenhol. És az a lényeg, hogy eleinte ne legyél szem előtt úgymond alapon. Legalábbis én nekem ez vált be, úgy nagy általánosságban. Na, Fezzánba olajat fedeztünk föl. Na jó, Fezzán, mi lenne akkor, hogyha te így innen eltűnnél? Annex 3,7, ez meg 1,5. Egy tartományról beszélünk, ugye? Egyetlen egy picike kis tartományról beszélünk, ahol van olaj, és éppen épít egy fertilizert, akkor az úgy nagyon szép és nagyon jó. Jó, akkor viszont én megtámadom Fezzánt, úgy döntöttem. Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maya Games csatornán. És kéne nekem egy kisebb hadsereg. Nem kell nekem olyan hú de nagy. Tudom én. De most nem upgrade-eltétek már föl őket? Komolyan. Jó, mindegy. Mobilizációban nem használok még szinte semmit. First aid-et lehet, hogy érdemes lenne már végre elkezdeni. Nem baj, kezdjük el a first aid-et is használni. Na hát, itt meg nincs elég, nincs vezetése a katonáknak. Te meg egy tradicionalista ember vagy. Kire lehetne lecserélni? Te ki vagy? Te egy moderét emberke vagy. Hát te nem kell lesz. Te is moderét vagy.
Tradicionalista. Hát akkor majd meglátjuk, hogy közben nézem a chatet is. Hát ha volt közbe kérdés. Nem, azt nem Vokrasznak megválaszoltam. Na, gyerünk aranybányák, turbózzuk fel egy kicsit itt az aranybehozatalt, és akkor én itt az agrárizmust azt most már megpróbálom eltörölni. Álljunk át sima államira. Most már nekünk nem kell ez. Na. Hogyne? Hm? Igen. Köszönöm. Jó, hát a földbirtokosok szeretnék, hogy azt én bevezessem. Ja, hát én nekem közben itt nem ártana mondjuk a hadsereggel foglalkozni tényleg. Nem, most mozdítsam meg az egészet. 0 ember. Dehogy mozdítom meg. 0 ember. Ennyi. 5 darab bőven elég. Szerintem nem is fog kelleni több, mert teljesen fölösleges. Ó, nagyon szépen köszönöm a követést közben. Nagyon-nagyon szépen köszi. Köszi, ha tetszik, amit láttok. Jó, akkor neked kéne adni itt. Inkább téged. Diplomata. Ó, van, legyél te. Na, és akkor te megörökölted azt, így van. És akkor mész a frontra. Menjél aztán. Harcoljál! Szerbusz Gergő. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Nagyon szépen köszönöm a követést. Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Jég, 5 embert oda küldtem, mindjárt végre a hűbéreseim is megmozdították magukat. Hihetetlen. Fenomenális. Na, török Egyiptom. Ez igen. Popika. Na, lezajlott itt a balkáni háború. És megbukott az Oszmán Birodalom. Demokratikus köztársaság lett. Mutár Balian kancellár, az értelmiség vezetője, egy radikális felfogású, tehát ugye köztársaságpárti emberke. Innentől kezdve az Oszmán Birodalom jelenleg papíron megszűnt létezni itt a játékba. Na, kitört közben ez a kis mini háború, ami olyan nagy dolgokat nem fog valószínűleg itt nekünk eredményezni. Na lássuk. Hogy fog ez itt kinézni? Fölállt a frontvonal. És, ja hát nincs ellenállás. Hát igen. Na, szóval sok mindent nem tudunk rajta nézni, így nagyjából begyaloglunk, és köszönjük szépen a lehetőséget. Na, de legalább megszereztük azt a kevés olajat is ott. Kis hőbörgés lesz emiatt, ugrik a radikálisok táma, de... Igen, mi lenne, hogyha te úgy nem lenne? Na, és így Fezánt be is fejeztük. Mint gyarmatosítás gyanánt. Többet nem is tudunk gyarmatosítani. Viszont így Fezánt 9 év. Nem, köszi. 148 mínuszba vagyunk bürokráciába, de már csak 2 aranybánya van vissza. Ami azt jelenti, hogy akkor... Képkolóni. Wow. Taxba hogy állunk? Hogy nem állunk? Jól állunk? Igazából jól állunk amúgy. Na és hol van a legtöbb? East Halandba. De itt is van még bőven. 1, 2, 3-at rakunk oda. Ott. Rakunk 3-at oda. Bízunk benne, hogy az elég lesz, hogy egy kicsit visszább tornásza. Annál több pénzünk lesz. Hála az égnek.
Wow, most nézem, hogy már 50 perce. Itt vagyunk az adásban. Szervusz katona! Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Na, közben mi történik? Törvényről beszélgetünk, ha minden igaz. Ezt nem szeretném. Ezt nem feltétlen. Kispolgárság. Te ki vagy? Te ki vagy? Itt mi történik közben? Bocsánat, csak közben keresnek. Jó, majd később. Majd ha vége ennek a résznek. Te ki vagy? Vagy akkor legyen ez. Melyik legyen? Ez legyen. Így döntöttem. Na, van félmillió tartalékunk, hála az égnek. Jó, és az aranybányák most már elkezdenek tényleg dolgozni. Nagyon jó. Nagyon jó. Jó, az összes aranybánya akkor ez itt kész lesz. És bizony pöröghet maximum. Jó van, örülök neki, mert mindenféleképpen kell. És akkor amondó vagyok, hogy mi lenne, hogyha egy kicsit az acélt is megtoldanánk még Benimbe. Mondjuk így egy tudtál még pluszba. 6-tal. Na, megvan a szocializmus. Nagyon jó. Na, mi kezd elkezdeni jönni? Nagy semmi, mert ugye más terjed. Jelenleg az országba. Ja, a feminizmus terjed tényleg. Jó, akkor a feminizmusra arra rákattanunk. És utána ezt szeretném bevezetni mindenféleképpen. A szólásszabadságot. Az egy nagyon-nagyon-nagyon jó dolog lesz. Jó. Beninbe 2 darab szén. És 6 darab acélipar, aminek nekiestünk. Nagyon jó. Na, végre valahára elkezdett az írás tudás feljebb ketyerészni. Amúgy, ha itt tartunk. Public School, hello, szia! Próbállak újra, ne aggódjál. Na, kivel beszélgethetek még? A Trade Unióval is beszélgethetek. Azt ők ugyan... hogyne! Annyi pénz biztos, hogy nem 10 évre 7% bürokrácia. Tudod mit? Én hajlandó vagyok megadni neked a bürokráciát. 10 évre. Nem feltétlen baj, megoldjuk az acélipart, és akkor utána rámegyünk egy kicsikét még inkább a dolgokra. Jó. Grifter, ne legyél grifter, elég nekem, hogyha te így leszel. Na most már az interventionrel kattanjunk rá, légy szíves. Szólásszabadságot nagyon szeretném majd látni, szóval jó lesz ez, jó lesz ez. Hello, sziasztok újonnan érkezők, köszöntek titeket itt a Maja Games csatornán. Jó, oké. Acéllal foglalkozunk, rendben vagyunk. Tök jó dolog. Aztán utána akkor jön ugye a szólásszabadság, és nem már. De te egy sima politikus voltál, remélem. Nagyon remélem. És ki a vezetője akkor a földbirtokosoknak? Még mindig a liberális. Jó, és ott van a modernizátor is. Téged nem lehetne már... Nem tudom berakni. Nincs... Elvileg azt mondja, hogy azért, mert nincs benne a kormányzatba. Jó, hát most mindegy is, hát akkor azt úgy elmaradunk ettől a dologtól most. Jó. Na, befejeztük.
Namazi gyarmatosítását is. Ez egy nagyon jó dolog. Viszont Namán meg gyarmatosítom, úgy ha jól látom. Szóval bizonyám Namán gyarmatosít, ami nem egy rossz dolog alapesetben, ha belegondolunk. Jó, 51 000 mínusz 340 bürokrácia, ugye itt van egy 7%. Ja nem, ott van az időmódosító. Az évente csökken elvileg. Na, szóval. Hű. Gyengék a franciák. 6,8. Nem, most már nem gyengék. Lehet, hogy elszalasztottam a lehetőséget. Jaj, Istenem már! Massinába állandóan. A Queenie... Aha, a parlamentbe a királynő. És jön az esemény. Igen. Hogy állak, mentsd meg a királynőt. Toast a parlamentbe. Vagy mentsd meg a királynőt. Nem. Toastot mondunk a parlamentben. Na és akkor ez nekünk megváltoztatta az államformákat? Igen. Ilyen... Olyan monarchia. Jó. Mobilizáljuk ezt a kemény 5 katonánkat. Na, egy újabb event. Azt mondja, hogy legyen így. Jó, mínusz 24-ben vagyunk, nagyon jó, viszont mennek itt az építkezések, és akkor kormányzatból akkor még muszáj leszünk felhúzni, akkor ide még mondjuk egy 5-öt, mert miért ne, és Beninbe is egy 5-öt. Úgy mi kell az adminisztráció, szóval hello, sziasztok újonnan érkezők, köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Kivel háborúznak a franciák? Nem, ez az enyém. Na mindegy. Interventionre jó lenne átállni. Jó, Darfurban találtunk olajat, és megvan a feminizmus. Ami azt jelenti, hogy haladhatnánk, nem, ja igen, az edukáció az már maxol lehetne. Az lesz a következő törvény, amit meg fog próbálni áttolni újra. Az állami iskoláztatást, mert azt muszáj itt a játékban átnyomni. Kolonizálják Bosztvanát, én meg nem tudok tovább jelenleg gyarmatosítani. Jó, a feminizmus megvolt, és az anarchizmus kezdett el terjedni. Szóval ezt így nem értem. Szóval ezt így nem értem, hogy miért. Miért az? Közben a TikTok rám szólt, hogy inaktivitást érzékel, csak azt nem értem, hogy miért. Na mindegy is. Na, mi van az Ja, nem volt kijelölve semmi. Aha. Nem volt kijelölve semmi. Jó, politikai agenda. Igen, az kell hozzá. Mondjuk amúgy igazából, ha úgy nézzük, akkor nem rossz, mert akkor mehetünk majd erre tovább egyszer, hogyha minden végre jól megy. Még talán azt lehetne csinálni, hogy a productionre rákattanunk, és akkor olaj. Ez itt a Steam Dunking, igen. És akkor itt van a Pumpjet, itt van az olaj. Aha. Jó, akkor tudod mit? Ezt így nagyon gyorsan megcsináljuk, azt meglátjuk, hogy mi jön be. És akkor a bürokráciát is közben elkezdjük megint helyre rázni. Jó, egyelőre jók vagyunk, a rendőrségünk az lassan maxon van, szóval azzal nincs gond.
Hála az égnek! Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Jó. Na hát ez a kis mini háború, ez mindjárt kitör. Jó, megvan a Steam Donkey. Nagyon jó. Nagyon remélem, hogy akkor vagy az olaj, vagy valami hasonló elkezdik nálunk bejönni az országba. Nem, a dinamit kezd el jönni. Igazából az se rossz, mert az is jól jön, hogyha úgy van. Jó, az acélból elvileg akkor elkezdünk rendbe vágódni. És közben kitört ez a kis mini lázadás. Acél, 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 aha. Jó. És én, hogyha át akarok állni. Ja igen, üveg is kéne. Nem. Nem. Acél rengeteg kellene. Hát az még nem most lesz. Arra még rá kell feküdnünk elég erőteljesen, mert másképp ez nem fog működni. Na lássuk akkor itt ezt a kis háborúcskánkat. De úgy nézem, hogy nem lesz itt probléma, hogy itt ahogy egymás lövöldözik. Így van. Nincs gond. Győzelem! Hát az égnek. Massina az nagyon sokat szeret forrongani az utóbbi időbe. Hopp! Szervusz, Asahi! Innentől kezdve te is zöld vagy. Köszönöm szépen. Nem szeretném. Jó, legyen egy statback, mert akkor legalább fölgyorsul egy kicsit. Legyen így. Azzal még nincs is különösebb gondunk, hála az égnek. Szóval... Az Árt Akadémiánk nagyon jó, megy 5 évre plusz 20 presztist kaptunk. Hölgyek, urak, ezáltal nagyhatalmi státuszba kerültünk, hogy a kulturális akadémiáink nagyon jól mennek. Tizedikek lettünk a... Na, mutasd már meg, légy. Jó, akkor másképp. Miért nem mutatod meg? Miért vagy ilyen? Jó, akkor nem mutasd meg, nehogy már megmutasd. Na még egyszer. De gonosz vagy. Na, nem mutatja meg a játék. De itt van. Nagy hatalmi státusz. Egy fokkal talán. Komolyabban vesznek minket. Szóval jó lesz ez, jó lesz ez. Már csak a hadsereget kéne fölépíteni hozzá, hogy jó legyen. Na, közben még egy beszélgetés. Biztos, hogy nem kaptok politikai erőt. A legitimációt azt nagyon szeretjük. Ott 97. És ha benne nem mindenki, akkor 40. Hogyha meg csak ők, akkor 100, de így is 97. Teljesen jó. Nincs vele semmi gond. Tökéletes ez így nekünk, számunkra. Na jó van. Tartok egy röpke szünetet, aztán szerintem egy negyed óra múlva visszatérek majd hozzátok. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Aki még nem tette meg, az iratkozzon föl a YouTube csatornámra, kövessen itt meg TikTokon is, hogyha tetszett neki, amit látott. Jó, fönn van a régebbi magyar sorozatom, YouTube-on is az is megtekinthető, és ezek a részek is ugyanúgy majd YouTube-on megnézhetők, aki lemaradt volna az élőadásról. Na jó van, egy kis szünet, aztán majd jövök vissza. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!